Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Ez csak a tiéd, baby, a verbától. Nekem te vagy a hiány, a leltárból. Pörögjön az este, amikor én itt vagyok. Kéjjel a lámpásból én egy zsint adok. Vakon csak veled, meglátom a kiutat. Nem lehet titkolni, mert a zene mindent kimutat. Reggeli kávémban te lennél a tejpor. Én meg a víz, ami felforr. Mozogjon a csípőn, mozogjon a lábad, mozogjon a tested, hogy lássam, hogy fárad. Fogd meg a ritmust és simítsd a dallamot. Zárd be az ajtót és zárd be az ablakot. Maradjatok kettesbe, te és a zene. Ha önzőbb vagy ennél, hát egyen meg a fene. Na gyere, verjük, kented be az estét. Ürítsd ki az agyadból a fluort, meg az espét. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Dübörög a ritmus, velem táncot jár az éj. Szememben ízik a tüzes forró kép. Ne csináld, baby, más világba élünk. Összeér a testünk, dimenziót lépünk. Én vagyok a jampa, flattert rázok. Tekerd a tested, én majd rákontrázok. A zene utat mutat, az ütem nekünk szól. Ágyan a fülembe súgja, érezd magad jól. Két szempár, tiszta lángja lobban fel. Mikor a vágya bombája robban. Csak te, csak egy szív, csak az éj. És érezd a testedben, tüzel a kéj. Gyere rázza, baby, most csak ennyi kell. Érezd a ritmus, hogy menni kell. Szól a dallam, a szíved táncol. Még rázza akkor is, ha minden lángol. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Ez csak a tiéd, baby, a verbától. Nekem te vagy a hiány, a leltárból. Pörögjön az este, amikor én itt vagyok. Kéjjel a lámpásból én egy zsint adok. Vakon csak veled, meglátom a kiutat. Nem lehet titkolni, mert a zene mindent kimutat. Reggeli kávémban te lennél a tejpor. Én meg a víz, ami felforr. Mozogjon a csípőn, mozogjon a lábad, mozogjon a tested, hogy lássam, hogy fárad. Fogd meg a ritmust és simítsd a dallamot. Zárd be az ajtót és zárd be az ablakot. Maradjatok kettesbe, te és a zene. Ha önzőbb vagy ennél, hát egyen meg a fene. Na gyere, verjük, kented be az estét. Ürítsd ki az agyadból a fluort, meg az espét. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz. Neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Dübörög a ritmus, velem táncot jár az éj. Szememben ízik a tüzes forró kép. Ne csináld, baby, más világba élünk. Összeér a testünk, dimenziót lépünk. Én vagyok a jampa, flatter
zene utat mutat, az ütem nekünk szól. Ágyon a fülembe súgja, érezd magad jól. Két szempár, tiszta lángja lobban fel, mikor a vágya bombája robban. Csak te, csak egy szív, csak az éj, és érezd a testedben, tüzel a kéj. Gyere rázza, baby, most csak ennyi kell. Érezd a ritmus, hogy menni kell, szól a dallam. A szíved táncol, még rázza akkor is, ha minden lángol. Neked szól minden, amit csak látsz, neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz, neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz, neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz, neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Ez csak a tiéd, baby, a verbától. Nekem te vagy a hiány, a leltárból. Pörögjön az este, amikor én itt vagyok. Kéjjel a lámpásból én egy zsint adok. Vakon csak veled, meglátom a kiutat. Nem lehet titkolni, mert a zene mindent kimutat. Reggeli kávémban te lennél a tejpor. Ja, én meg a víz, ami felforr. Mozogjon a csípőn, mozogjon a lábad, mozogjon a tested, hogy lássam, hogy fárad. Fogd meg a ritmust és simítsd a dallamot, zárd be az ajtót és zárd be az ablakot. Maradjatok kettesbe, te és a zene. Ha önzőbb vagy ennél, hát egyen meg a fene. Na gyere, verjük, kented be az estét, ürítsd ki az agyadból a fluort, meg az espét. Neked szól minden, amit csak látsz, neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Neked szól minden, amit csak látsz, neked jut minden, amire vágysz, ja. Neked szól most a dal. Neked szól most a dal. Dübörög a ritmus, velem táncot jár az éj. Szememben iszik a tűz. Kellemesen szép napot mindenkinek, Pedro a mikrofon mögött. Szokás szerint készátverés showval indultunk, mert lecsíptem egy kis időt a számlálóból. Nem volt kedvem kivárni. A mai nap belenézünk a Railway Empire 2-be. Még egy percet sem játszottam a játékkal, azt se tudom, hogy milyen, meg mit csinál, meg hogyan, úgyhogy tutoriálozunk, megnézzük, hogy mit tud, aztán majd meglátjuk, hogy tetszik-e annyira, hogy folytassuk, úgyhogy ja, játékkép. Szóval itt is vagyunk, szól a csodálatos zene, és nekiugrunk a tutoriálnak, mert tényleg fogalmam nincs, hogy mit kell csinálni. Amúgy az ilyen vonatozós játékokat kifejezetten csíptem még egyszer valamikor nagyon-nagyon régen. És nagyon szerettem bennük építkezni. Volt egy tycoon, ami... Na, de már itt... Lawrence van der Swag. Elmond mindent. De amúgy rohadt jól néz ki a játék. Ezt már így... If you want to make money transporting passengers, mail, and freight, you need to understand where the need for new railway lines is great. Have a look at the map. Move the map in all directions and change the zoom level. Jó, és az R-rel, And meg az now F-fel turn the camera zoomolunk. in all directions.
Very well. Now Forgatni take a is closer tudjuk. look at the area around the two cities, San Francisco and Sacramento. Szerencsére az egérgörgővel is lehet állítani, szóval Sacramento kell nekünk, meg San Francisco. Itt van San Francisco, itt van Sacramentum. Nagyszerű. Cities and rural businesses are crucial to the transportation business. Cities produce factory goods, mail, and travelers. There is a need for Travellert, transportation mailt, to other meg cities for these mindenféle goods. cuccokat csinálnak. Ezeket kell Farms in the szállítgatni. countryside produce basic goods and raw materials, which are also needed by cities. Mondjuk egyébként az egy jó dolog, hogy lehet az egérrel is irányítani a kamerát. Itt van farm. As long as there are no railroads, all goods must be transported by a simple rural roads. But these Rural transports do roads. not cover long distance. Through the railroad, the old transport routes can be Jó, replaced. ezek a In szokásos addition, fasságok. cities and farms that were previously too far apart, take a closer look at Sacramento. Under the name, you can see the size of the city. Move your focus to the city and you'll see what it currently Itt van, hogy produces for mekkora export to other cities. a városunk. Sacramento has a steady supply of passengers, mail, and export goods every day, some of És, which is destined for San Francisco. Van hús. San Francisco in Vagy az turn kell. has goods for Sacramento. Build a rail link. First, construct a railroad station in Sacramento. Open the building construction to select it. Then move it to a valid Aha, itt location kell within the Sacramento szelektálni a city. city-t. It's best to rotate it so that the City tracks face San building. Francisco. Jaha, szóval city buildinget is tudunk csinálni, de durva. Múzeumot, egyetemet, factoryt tudunk építeni. Az mondjuk durva, hogy mi is tudunk építkezni a izéba. Jó. Na de vajon hogyan tudjuk forgatni a építendő izét? Mert oké, hogy valid lokációt kell találni, de hogyan tudom forgatni a lerakáshoz való dolgokat? Ez most egy nagyon jó kérdés amúgy. Vagy lehet, hogy most még nem is engedi? Ez most nem teljesen tiszta egyelőre számomra, de By the oké. way, each station can be expanded after construction with up to 2 additional buildings and 7 tracks. However, certain buildings like factories can get in Ugye the way kell of hozzá expanding rakni the még tracks. Therefore, supply do not towert. build the station too close to these buildings. Meg szerelő cuccot. Oké, Now build the megstejünk. second station in San Francisco. Move És the akkor station San to a valid Franciscóba. position within the city borders and turn it preferably to the southeast so that you can get well around the bay in the next step. Aha, szóval a shift-tel meg a izéval tudok forgatni. Érthető. Nagyszerű. Very good. And now establish a track connection between the two Very cities. good. To do this, Na open most the ezt track tudja, hogy el construction fogom mode felejteni. and Tehát select ezt the már most first látom. station track at both stations in turn. The stations will then be connected and the entire track will be shown to you as a preview, which you can still modify. Micsoda? Aha, szóval ott van a track construction. És akkor most a két citinket össze kell húzni. Csak menjünk közelebb, hogy lássunk is valamit. Most átmegyünk itt mindenen rohadtul. Select the first station track. The preview track follows the shortest path.
However, this is not always possible and often not the cheapest solution. Especially tunnels and bridges can be very expensive. In the overview, you can see how the track construction costs are composed. To Jó. change the course of a proposed track, you can insert track points and then move them. Now set such a track point once by selecting the track. Now optimize the cost of the track with the help of track points. Please note that length, slopes, as well as tight curves will have a negative effect on the travel time of your trains. Then confirm the construction. De melyikkel tudom most lejjebb vinni ezt a... Rakja, hogy itt a track point. Move. Aha, a shift-tel. És akkor így végig le tudjuk vinni a magasságát a tracknek. Hogy hoppá. És melyiket tudom visszavonni? Így. Aha. Jó, és akkor így már is jobbnak tűnik. Akkor buildeljük Very meg. good. The track has been built and can be used immediately. Now set up a rail line. Now add your stations to the rail line by selecting them one by one. It's enough if the rail line has 2 stations. Oké. Two Now assign station. the type of Nagyon jó. locomotive to the train line which all trains should use. At the moment, you have only one locomotive to choose from. Now specify how many trains should run on the rail line. To start off, 1 train is enough. The display tells you how many trains are currently active and how many you have requested. For each train, you have to pay the cost of purchasing the locomotive. Now, confirm this cost. Fantastic! The train is now Fantasztikusak immediately vagyunk. deployed and will soon be on its way. Now, close the edit mode to see the rail line in action. Zoom in on the train and watch it load. The train is loading goods, passengers, and mail destined for the other city. Let's wait until the train reaches the other city. By the way, you can increase the gameplay speed at any time. Also, the game runs faster when you zoom out. Akkor 3-szoros egyszeres izé van. És akkor így tudjuk nézegetni, hogy nagyszerű módon mennyivel megy a csihónk. És nagyon jól fut a dolog. Hello, hello! Köszi! Hát majd meglátjuk, hogy jó lesz a game. Kíváncsi vagyok nagyon amúgy, hogy mennyire fog bejönni a kis vonatozgatás. Meglátjuk, hogy mennyire lesz élvezhető. Gyorsan letolom a tutoriát, aztán, hogyha jól láttam, így félszemmel Nessai-nál néztem róla videót, és elvileg van benne olyan térkép is, ahol benne van Magyarország. Úgyhogy arra gyúrok leginkább, hogy magyar térképen tudjam csapatni. De... Micsoda? Ha zoom outolunk, akkor elvileg gyorsabb a game. De... Mi? Vagy mi? Csoda? Tehát, hogyha be van állítva egyszeres izére, és kizoomolok, akkor gyorsabban futna a játék? Elvileg? Vagy mi a retek? Vagy legalábbis kéne. Mindegy. Ide fog érni a kis izénk, kis vonatocskánk. The train has arrived and is being unloaded. The numbers rising above the train are the transport revenue. This is the most important source of revenue for your company. However, each train also generates personnel and maintenance costs.
but more on that later. Keep watching for a bit, and this tutorial will end. Na hát, akkor ennyi volt a tutoriálnak ez a része. Menjünk a következőre. Ja. Egyelőre ami nagyon bejön, hogy mocskosul jól néz In ki a this játék. lesson, I want to give you some additional information about track construction. You already know the basics, but I have a few important tips. Na, mutasd a tippeket. First, consider the cattle farm with the road connection to Sacramento. The road tells us that the farm can deliver goods to the city, in this case, livestock to the meat industry. But transportation by roads is slow and limited. Sacramento could produce more meat if the Tehát city akkor received most more livestock. innen kell vinnünk Therefore, you are now Husit to establish a railroad connection Sacramentóba. between the cattle farm and Sacramento. In order for a rural business to use a station, the station must be set up nearby. This is indicated to you by a line from the farm to the station. Tehát valahogy így kéne lennie elvileg. Vagy össze kéne, hogy kössük a kettőt? Vagy mi van? Csak azt nem tudom, hogy a station tracket lehet-e valahogy. Very good. Mindegy, And now berakjuk. build a track between the new station and the station in Sacramento. Don't Akkor use the buildelünk first egy two new station tracket. tracks in Sacramento though, because we still need them for the connection to San Francisco. És akkor irány Sacramentum. Great! But before you build the track, I want to explain how you can influence the height of a track. To do this, insert a track point on the track and change its height. You will see the controls at the bottom of the screen when you move the focus over the track point. With the height of a track point, you can influence tunnels, bridges, and slopes. Now, optimize the track so that no tunnels or bridges are needed, and the track has a length of less than 250 kilometers or 160 miles. Then, confirm the track construction. Jaha, szóval így. Trackpointot kell elhúzni. Oké, és akkor build. Excellent. Mondjuk Now, pont a set up másik rail irányba line kellett between volna, the de cattle operation and Sacramento. To do this, create a new rail line between the two stations, select a locomotive and a train, and confirm the cost. jó. Oké. Mit kell? Azt mondja, ja? Így. Igen. Csupán csak ezt felejtettem el. That done, the rail line can begin service. But suppose the demand for cattle becomes so great that one train on this line is not enough. Then you would have to add another. Therefore, Jó, you ezt should now kicsit build a side elvizéljünk. track and define directions of travel so that several trains can operate between the cattle farm and Sacramento. Open the track build mode again. Now select the track at the marked position to insert a switch. Market position, és Now it gets tricky. You have to lay the new track as a parallel track to the existing one. Parallel tracks are much cheaper and offer many advantages. Move your cursor to the marked position and make sure that the parallel track symbol appears on the cursor. Then confirm the position. Very good. Now the track will continue to be built as a parallel track. Now select the last position for your sidetrack near the cattle farm. You will see the complete track with 2 switches as a preview.
Then Aha, confirm the és akkor így construction and pay for this teljesen track. mellette fog menni. Hogy rá kell vinni rögtön? Aha, jó. Now you have to set directions for the two És parallel akkor így van tracks. kettő. Otherwise, your trains will always choose the shortest way and not use the side track. Now open the direction mode and select both tracks several times so that they receive different directions. Very good. Now your Oké, trains és can akkor így go most one way kiválasztottuk, and hogy mind a return the kettőn other. mehetnek. Why don't you zoom in close to one of the new turnouts and take a look at the signals that were automatically created by the turnouts and the direction of travel. These signals define directions of travel and tell trains where to stop if the track section in front of them is already occupied or reserved. Aha, automatikusan ide rakja izét, nagyon But jó. at the moment, you don't need a second train on this route, because your rail line can already transport much more livestock than the previous rural road. This allows the meat industry in Sacramento to produce more meat, which also benefits your rail line to San Francisco. Now, let's take a closer look at this rail line. Open the Sacramento City dialog by selecting the Sacramento City borders. You can select anything except special buildings. Important information about the city is shown here. At the top, the citizens of the city are displayed. Below that is how many wagons. Furthermore, the current train usage is shown for freight, Aha, passengers, and megmutatja, mail. hogy Below that, mi it shows hogyan how many működik. passengers and how much mail are currently waiting for transport and how much is added per week. It is important to note the same is true nem for szabad, mail. hogy sokat So if you várjunk. want to transport as many express goods to San Francisco as possible, a train however, this route does not offer Most any kicsit alternative pörgetjük. options Nem for fogom several végigvárni, hogy trains. mindent elmondjon. Now you have to change that, but this time with a different method than before. Open the track construction mode and build a railway line from track 2 in Sacramento to track 2 in San Francisco. You will see that this track is automatically planned as a parallel track and is therefore very convenient. Tehát így automatikusan ide rakja mellé. But two parallel tracks do not help yet. We still have to connect them. There is a very És practical akkor method most for kell this, the izét station raknunk. gridiron. With it, you can connect parallel tracks in front of stations. Select the station gridiron and build it in front of the Sacramento and San Francisco stations. Ja. Tehát akkor elvileg most mind a két helyre kell raknunk ilyen váltót. Excellent. Now set different directions for the two parallel tracks so that the trains can avoid each other. Select the track direction mode again and set different directions for the two tracks by selecting the track Excellent. By setting Jó. directions, all signals are automatically created here as well. Itt is Now your megcsinálja track az is ready izékat. for more trains. Close the track construction mode and select the rail line from Sacramento to San Francisco. You can do this in several ways. First, you can simply select the train that is traveling between the two cities. Do that. You can also simply switch through all your rail lines. Try that too. And Aha, there is a third way. tudunk Select a váltogatni. track Nagyon between jó. San Francisco and Sacramento. Then a list of all the rail lines that use this track will open Itt on the left. You megmutatja, can hogy also select the desired mik rail line mennek. from this list. Now select Edit Rail Line and increase the number of trains to 2. The cost of this is for the locomotive, which has to be bought new. aha, így most már lesz kettő Fortunately, darab the wagons vonatocskánk. cost you nothing. Confirm the cost so the second train can be purchased, and then close the mode. Perfect! Take a close look at the station and the station gridiron in Sacramento. The new train can be created immediately, because you can place gridirons at all parallel tracks in front of a station if there is enough space available, because the more tracks are to be connected, the longer the structure. Since the station Bárhova tudjuk gridiron rakni. can only be used by one train at a time,
I wouldn't recommend you to connect more than 4 parallel tracks. Now let's wait for the train. Most várjunk a vonatra. Akkor ezt fölgyorsítjuk, hogy beérjen. Amúgy ez egy kicsit ilyen furán néz ki itt nekem, hogy itt van fönt a... Úgy nem rossz, csak mondjuk ezt majd szokni kell, mert fixen el fogom felejteni út közben egyébként, hogy hogyan működik. Ezt már így látom előre. Mondjuk jó lenne amúgy, hogyha a game speedet egy kicsit jobban föl lehetne pörgetni. Ez egy lassú. Oké, megjött a csihú. És akkor megy vissza. Amúgy rohadt jól néz ki. És frankon él a város. De az benne a And durva already the new egyébként. train is on the way. By the way, the train number of the train you are currently looking at is shown above. Switch through the trains on your train line once. This is useful, for example, if you want to see what each train has loaded. Ez a 2-es. Ez meg a 1-es. Az a jó, hogy hiába kattintok rá, nem engedi. De durva. Írja, hogy az utolsó túráját izé nélkül tette. Azt nem értem most. Hoppá. Valami kezd kifogyni. Csak nem értem, hogy miért nem engedi. Mert csak azt látom, bazd meg, hogy izé... Hogy kifogyott a víz belőle. Mert ez most tök jó így, meg minden, meg mennek a csihúk. Tök fasza. Csak váltani meg nem enged. Mert rányomni meg rohadtul nem enged, úgyhogy ja.
Ezt most nem teljesen értem, hogy itt mit akar. Mert tök jó meg minden, meg igen, látom, hogy a 2-es számú sztoriról van szó. Meg itt most el fognak menni egymás mellett, ami nagyon faszal meg minden. De most vajon mit szeretne ez a drága játék? Most valahogy switchelni kéne, de hogyan? Na hát ez most egy kurva jó kérdés amúgy. Oké, most megnéztük meg minden. De akkor miért nem enged tovább menni? Látom, tök jó, hogy föltöltött, meg minden. Elmegy mellettem, elmegy most mind a kettő egymás mellett. Na most kéne azt, hogy kitaláljam, hogy mi az Isten kell itt csinálni. Hát oké, láttam bazd meg, hogy lányt váltott, de most mit kezdjek vele? Szerintetek? Hát most lövésem nincs, hogy mit szeretne a játék. Drága gyermekem, vajon mit szeretnél? Ez most számomra egy nagyon-nagyon jó kérdés.
Mindjárt érkezik be a vonat. Ott jönni. Oké, és akkor most mit kell csinálni? Hát tudtam, hogy nem lesz egyszerű sztori ez. Nyaljam nyakon. Na most akkor vajon tényleg mit kell csinálni ebben a rohadékjátékkal? Azt hiszem, hogy kénytelen leszek lesni valahonnan. Úgyhogy sorrika. De nincs jobb lehetőségem, mint hogy belenézünk a dologba. Nessali barátnál, hogy ő vajon mit csinált és hogyan jutott túl ezen a részen. Ez az Agyfasz kapunk első része című dolog. Azt mondja, hogy elindul a vonat. És ott kéne elvileg megnéznem valahogy, hogy mit csinál. De nekem nem engedi bazd meg, hogy rákattintsak, tehát ez benne az izé. És akkor ilyenkor mi a szart csináljak? Ez különösen érdekes így, ilyen formában. Úgyhogy gyorsan ránézzünk itt a izére, a keyboard layoutra. Hogy úgy mégis hogyan tudom ezt megoldani. De valószínűleg egyébként ott baszarintottam el, hogy kiléptem a izéból. Az előző képből. Legalábbis nekem nagyon úgy tűnik, hogy azt bizony nem szabadott volna. Nagyon-nagyon úgy néz ki. Úgyhogy már itt minden breakdownol, úgyhogy visszamegyünk. Illetve restartolunk. Hát jól indul. Szóval gyerekek, nagyon nagy tanulság, ne lépjél ki semmiből. Hello. In this lesson, I want to give you some additional information about track construction. You already know the basics, but I have a few important. First, consider the cattle farm with the road connection to Sacramento. The road tells us that the farm can deliver goods. Therefore, you are now to establish a railroad connection between the cattle farm and Sacramento. In order for a rural business to use a station, the station must be set up nearby. This is indicated to you by a line from the farm to the station. Very good. And now, build the track between the new station and the station in Sacramento. Don't use the first two station tracks in Sacramento, though, because we still need them for the connection to San Francisco. Great! But before you build the track, I want to explain how you can influence the height of a track. To do this, insert a track point on the track and change its height.
You will see the controls at the bottom of the screen when you move the focus over the track point. With the height of a track point, you can influence tunnels, bridges, and slopes. Now, optimize the track so that no tunnels or bridges are needed, and the track has a length of less than 250 kilometers or 160 miles. Then, confirm the track construction. Jó, ez így jónak tűnik. Excellent. Now, set up a rail line between the cattle Hát operation and mondjuk Sacramento. annyira azért nem jó. To do this, create a new rail line between the two stations, select a locomotive and a train, and confirm the cost. That done, the rail line can begin service. But suppose the demand for cattle becomes so great Okay. that one train on this line... Therefore, you should now Ezt build akkor a gyorsan sidetrack and megpróbálom define pörgetni. directions of travel so that several trains can operate between the cattle farm and Sacramento. Open the track build mode again. Now select the track at the marked position to insert a switch. Jó, akkor ide is most Now it gets tricky. You switchet have to kell lay the new építeni. track as a parallel track to the existing one. Parallel tracks are much cheaper and offer many advantages. Move your cursor to the marked position and make sure that the parallel track symbol appears on the cursor. Then confirm the position. Very good. Now the track will continue to be built as a parallel track. Now select the last position for your sidetrack near the cattle farm. You will see the complete track with 2 switches as a preview. Then confirm the construction and pay for this track. Now you have to set directions for the 2 parallel tracks. Otherwise, your trains will always choose the shortest way and not use the sidetrack. Very good. Now your trains Very can good. go one way and return the other. Why don't you zoom in close to one of the new turnouts and take a look at the signals that were automatically created by the turn. But at the moment, you don't need a second train on this route, because your rail line can already Igen. transport much more livestock than the previous rural road. Bőven többet This allows transportálunk, the mint meat kéne. industry in Sacramento. Open the Sacramento City dialog by selecting the Sacramento City borders. You can select anything except special buildings. Important information about the city is shown here. At the top, the citizens of the city are displayed. Below that is Esik how many lefelé. wagons of Mi a goods the franc? citizens and the Amúgy. industries in the city could consume, and how well this demand is currently covered. Furthermore, the current train usage is shown for freight, passengers, and mail. Below that, it shows how many passengers and how much mail are currently waiting for transport. The same is true for mail. So if you want to transport as many express goods to San Francisco as possible, a train should leave Sacramento every 5 to 10 days. However, your existing rail line only has 1 train and only reaches Sacramento every... However, this route does not offer any alternative options for several Yeah. trains. Now you have to change that, but this time with a different method than before. Open the track construction mode and build a railway line from track 2 in Sacramento to track 2 in San Francisco. You will see that this track is automatically planned as a parallel track and is therefore very convenient. But 2 parallel tracks do not help yet. We still have to connect them. There is a very practical method for this, the station gridiron. With it, you can connect parallel tracks in front of stations. Select the Ja, station gridiron ezt is and build it in front of the megcsináljuk. Sacramento and San Francisco stations. Excellent. Now set different directions for the 2 parallel tracks so that the trains can avoid each other. Excellent. By setting directions, all signals are automatically created here as well. Now your track. First, you can simply select the train that is traveling between the 2 cities. Do that. You can also simply switch through all your rail lines. Try that too. And there is a third way. Select a track between San Francisco and Sacramento. Then, a list of all the rail lines that use this track will open on the left. You can also select the desired rail line from this list.
Now select Edit Rail Line and increase the number of trains to 2. The cost of this is for the locomotive, which has to be bought new. Fortunately, the wagons cost you nothing. Confirm the cost so the second train can be purchased, and then close the mode. Perfect! Take a close look at the station and the station gridiron in Sacramento. The new train can be created immediately, because thanks to the gridiron, both tracks are available to the rail line. The gridiron is more than just a crossover. While the train always chooses the shortest way at a crossover, at the gridiron, free tracks at the station are preferred. You can place gridirons at all parallel tracks in front of a station if there is enough space available, because the more tracks are to be connected, the longer the structure. Since the station gridiron can only be used by one train at a time, I wouldn't recommend you to connect more than 4 parallel tracks. Now let's wait for the train. Jó. Most várjunk a csihuhura. Ja, ez most egy érdekes sztori így egyébként. Esküszöm egyébként, gyűlölöm a tutoriálokat. Mindig sokkal egyszerűbben tanulom meg úgy a dolgokat, hogyha nem tutoriálozok. Ez egy ilyen dolog. Kérem szépen. And already the new train is on the way. By the way, the train number of the train you are currently looking at is shown above. Switch through the trains on your train line once. This is useful, for example, if you want to see what each train has loaded. Ez tök jó, de miért nem tudok rákattintani? Rohadjál meg! Nem bazd meg, és nem engedi. Ez felbasz. De most komolyan, miért nem engeded? Ott mutatja, hogy select the train. Vagy select train, és nem. És nem tudom megérteni, hogy miért. Mert egyébként ez tök jó meg minden, csak át kéne, hogy tudjak váltani, és nem. Esküszöm gyerekek, agyfaszt fogok kapni. Mit csinálok rosszul vajon?
Az a durva ebbe egyébként, hogy ez lenne a vége elvileg. Nagyjából a sztorinak. Illetve nem a vége, hanem... hanem itt meg kéne, hogy tudjam csinálni ezt a szart, de nem engedi. Ajajaj. Nem engedi, bazd meg, hogy rákattintsak. Még ott mutatja a rohadt vonatot. És egyszerűen nem. És lövésem nincs, hogy mit csináljak. Úgyhogy most próbálok lesni valamicskét, csak az a baj, hogy nem feltétlenül találom meg, hogy mit kéne. Úgyhogy ha halljátok most kicsit messzájt, azért sorry, de meg kell néznem, hogy ő hogyan csinálta. Jó, hát na most a probléma az, hogy igazából ebben kéne váltani. És valamiért nálam bebagolt és nem engedi. Úgyhogy kilépünk a main menübe. És megyünk tovább ide. Most jobbat már nem tudok kitalálni, mert itt szenvedek, egyébként ez lett volna a befejezése az izénak. Ennek a tutoriálnak, viszont egyszerűen nem volt hajlandó. Take a look at the rail line between Sacramento and San Francisco. Here you can see the current state of the locomotive. Igen, látjuk, hogy hogy áll a The more csihú. often the train has a breakdown and stops on the way. Locomotives are automatically repaired at stations if they have a maintenance depot. Automatikusan To do this, try megjavítódnak. choosing the station in Sacramento. Here you can select Construct Extension. Do that and take a look at the options available. Then build a maintenance depot. Komolyan mondom, egyébként idegesítő, hogy itt izé a
Ezt most komolyan csinálja velem? Oké, én látom, bazd meg, de... Nézd meg. Gyerekek, ez egy halál. Ja, hogy így. Very good. Jó, Whenever the oké. state bar of a locomotive has dropped to about 60%, it will be serviced. And since the Sacramento station is used by both of your train lines, the maintenance depot also benefits both train lines. Now close the station again and select a train line once more. These 3 bars show the levels of water, sand, and oil. If operating materials are missing, the Víz, locomotive olaj will és be homok. significantly slower. Water is needed on a daily basis. Sand is needed when going uphill to all of the Yeah. operating materials that a locomotive requires can be obtained at supply towers, which must be built along the tracks. Open the building menu and select the supply tower. Now build a supply tower near each of the marked positions. Market pozitúrákba kell ilyeneket építeni. Mondjuk ez fura egyébként, hogy Supply Very good. Tower-t Both ide rail lines középre can kell now reach a rakni. supply tower. You can build them at any position along your lines, but they should be far enough away from switches and stations so that a long train can stop at them without creating conflicts. Aha, There oké. is one more building that has to do with maintenance, the maintenance post. Select this building type. Unlike the maintenance depot or the supply tower, the maintenance post is not a required building type. It is suitable, however, when many trains come to... This brings us to the end of this lesson. Feel free to look around some more. Once you have finished, this tutorial will end. Ja, hogy ez very high costba kerül, úgyhogy hagyjuk a picsába. Oké. Akkor finish. Megyünk a következőre. Mondjuk lehet, hogy így is meg kellett volna építeni, de mindegy. Hello! In this lesson, Okay. I want to give you some additional information about track construction. You already know the basics, but I have a few important tips. First, Yeah. consider the cattle farm with the road connection to Sacramento. The road tells us that the farm can deliver goods to the city, in this case, livestock to the meat industry. Therefore, you are now to establish a railroad connection between the cattle farm and Sacramento. In order Ja, for hogy rural ez most business végig to akarja use majd the station, csináltatni velem the ugyanazt. station must be set up nearby. Oké. This is indicated to you by a line. Akkor main menü. Az a baj, hogy most mindig vissza fog váltani oda. Úgyhogy itt a track konstrukciós dolgot kihagyjuk, és ja, visszalépegetősbe fogjuk tolni. This lesson is about optimizing rail lines, specifically how to optimize the revenue of a rail line according to its tasks. For this purpose, select a train of the rail line from Sacramento to San Francisco. Since this rail line operates between 2 cities, it transports passengers and mail. These 2 goods are now Ja. open the balance sheet of the rail line. Here you can see, among other Látjuk, hogy information, what revenues the selected miből train mennyit had tudunk on its last full kiszedni. tour. Now consider the costs. Maintenance and fuel are mainly affected by the length of a tour, but personnel Ugye a therefore mínuszok, there de are hát mondjuk different elég nagy, locomotives. elég nagy For example, üzébe on pluszba this vagyunk, rail úgyhogy line, annyira az a nem mixed para. use locomotive. We now want to test a freight locomotive and one for express goods between the 2 cities. Open the research and development section. Research Here and you will see many development. technologies that you can Aha, unlock over the egy years. csomó They technológiát improve lehet countless aspects of your business. These keresgélni. include higher ticket prices, happier passengers, and even more modern locomotives. Compare the speed, tractive power, and suitability of the Ez van Dunham meg, with the 2 és ugye locomotives ezt to the right kell of the Dunham, the Derwent kifejleszteni. and the Firefly. You can see that the fast Firefly has a much lower tractive power than the powerful Derwent. This means that the Firefly is much worse at pulling heavy loads, but much faster at pulling light loads.
Now, unlock these two locomotives so you can use them in your rail line. Jó, ezeket akkor Very good. unlockoljuk. Now close this dialog. Now optimize the rail line for express goods. Exchange the locomotive for the Firefly and select express as the load type. Then pay the cost for the new locomotives and close this dialog. Now watch your rail line and use the fast forward function if you like. It will only pick up express goods and it will reach a much higher speed than before. After a while, it will even show the express symbol. This means your rail line is the fastest of its time and gets even higher ticket revenue. You don't have to offer an express line, of course. Everything works with slower and mixed transports as well. But suppose you have a good reason for this optimization. Then, of course, to do this, extend the 2 parallel tracks from Sacramento to San Francisco by 2 more tracks. Then build a station gridiron at each station, connecting each of the 4 tracks. You can just build the new station gridiron on top of the previous one, but be aware that the new gridiron is much longer. Don't forget the directions for the new tracks. Jó, tehát kell 2 új truck. Kettő darab új track kell. Olyan gyors legyen, mint az állat. Jó. Most miért nem engedi meg ide rakni? Aha, jó, értem. Tehát ott akkor megvan. És itt meg valószínűleg azért nem engedi berakni, mert hogy itt áll az a köcsög. Ez kemény. És akkor a track direction pedig Excellent. Now create a new rail line from Sacramento to San Francisco. To make it use the new tracks, you need to set waypoints. To do this, select the following 4 objects in sequence: Sacramento, the outbound track, San Francisco, the return track. Csoda. És akkor ezt hogyan? És akkor itt most mit szeretne csinálni amúgy? Mert ez tök jó, mert minden. Te editálni nem engedi, ezért nem engedi. Hát, ja, ez most így érdekes. Hogy mit szeretne. Ja, aha.
hogy vénypontokat kell beraknunk. Aha, szóval ez a izé. Jó. Very good. Now use the Derwent as the locomotive. Select freight to be loaded because this rail line should only carry freight. Jó. Great. That's Okay. exactly how it's done. Normally trains always take the shortest way, but by using waypoints you can specify certain paths. You should also do this for your express line so that the two lines don't get in each other's way. Otherwise, we're through with this lesson, so when you're ready, you can finish it. Tehát tudunk csinálni csak express line-t, meg csak izét. Oké. Nagyon jó. Ja, a track construction-t azt valamiért nem tudtuk befejezni. Nem engedett váltani a két vonat között, úgyhogy ez egy ilyen sztori. This lesson is about how you can recognize the needs of a city and use them to your advantage. I'll also show you how to invest in the production. Open the city dialogue of Sacramento and City then the dialogue. supply and demand list. This list shows you, among other things, Megmutatja, hogy miből how high mennyi the van. stock of all goods is and how high the current demand by citizens and factories is. Ennyi van a Cityben. Ennyi jelenik meg As an hetente. example, look at grain. The city needs grain, yet the supply is A at zero. Citynek grain This kell. is because for corn, however, there is some supply. Here, a corn farm is nearby and goods are transported via. Now, close the list again and look for suitable businesses to improve the city's fulfillment of demand so that the city can grow. To the north of Sacramento, there is lumber, and in the northeast, there is grain available. Now build a station at both farms and connect them to Sacramento, preferably with double tracks and a gridiron. Jó. Oké, és akkor... na most az a izé hiba benne, az meg, hogy ezt le kéne hoznunk Sacramento-val, csak... Mindegy, most nem fog küzdeni vele. Vagyis rohadt sok a lóvénk. És egy gridiront kap mind a két fele. Oké. És akkor bár ide is kell konstrukciót csinálni. Nagyszerű módon. Mondjuk ezt is eléggé elcseszerintettem valószínűleg, de oké. Az a baj igazából, hogy nem tudom normálisan becsatlakoztatni. Majd így. Don't mindegy, forget to szarom also le. set track directions and build supply towers. Then set up one rail line for each good so that they can be delivered to Sacramento. We will continue once the first goods arrive in Sacramento. De most miért akarja ide is lerakni, bazd meg?
Oké. Na most komolyan, most neked itt mi a tökön bajod van? Jaj, de nehéz ez. Aj, ne. Most elcsesztem. Oké. Oké. Hö. Mondjuk, hogy Supply Tower-t hova a tökönbe fogok rakni, arról fogalmam nincs egyelőre. Vele meg az a legnagyobb probléma, hogy ezt meg kurvára nem fogom tudni elváltani. Jaj, de jó. A habos sütemény. Háj. Oké. Devran. Right, confirm. Oké. Ground terminától. Ide. Lokomotív Devrant. Trains 1. Right. Oké, confirm. És akkor menjenek, bazzeg, menjenek. Szétcsesztem már mindent kb. Oké. És akkor remélem, hogy nem annyira bacarintottam el semmit. Amúgy nagyon oda kell figyelni arra, hogy hogyan csináljuk a vasútvonalakat. Ez most már itt tisztán látszik. Mert itt, amit műveltem, ez katasztrofális. Csak ugye az a baj, hogy már az elejétől kezdve úgy kellett volna csinálni. Tehát, hogy ezt se erre hozni, hanem erre, stb. Ezt nagyon át kell majd gondolni, hogy mit hogyan csinálunk. Ó, kellett volna ide is supply-t rakni. Csak mondjuk ebben meg az a gond, hogy itt még izéje a levegőben van ez a szar. És
Ugye ezt is csak oda lehet, hogyha ízés. Ja. Hát kb. Középre raktam, úgyhogy az jó lesz. A másik oldalon meg majd megpusztul a vonat. Nincs mit tenni. Vicces, vicces egyébként, ami itt folyik. És amit folytatok, de... De oké. Excellent. Select Sacramento again and watch how the city's fulfillment of demand improves. Since grain and lumber are in fairly high demand by the city, these two commodities also have a higher impact on demand coverage. Observe how the new supplies increase the goods coverage. If it's above 60%, a city grows. If it falls below 40%, it shrinks. City. Let's wait until the city Még reaches mindig kegyetlen jól 40,000 néz ki. citizens. You can look around a bit in the meantime. Meg kell várni, hogy a City elérje a 40 000 lakost. Fantasztikus módon. Úgyhogy erre most várhatunk egy ideig. Hogy menjen a csihuhu. Szépen lassan, aranyosan. De ez is teljesen oké. Így ilyen formában. És legalább ebben is meg vagyunk. Jobban körbe tudunk nézni, azt mondja. Amúgy egészen nagy a térkép. Hát az, hogy egészen nagy a térkép, az nem is kifejezés amúgy. Itt a másik oldalon milyen problematika merült fel? Small breakdown. Mondjuk amúgy egyébként ez is olyan, hogy itt is ugye mixeddel megyek, de... Ja, hogy megcsinálják. Aha. Lerobban, és akkor egy idő után megjavítják. Oké. Ezt is jó tudni amúgy. A Citizennek itt is nőnek. Egészen kiválóan. Addig megnézzük, ahogy itt a bölények legelnek. Nagyon vagány. De ez a durva egyébként, nagyon szépen le van animálva minden. Még a kalauz is itt ácsorog. Várakoznak a népek. Mondjuk azt megcsinálhatták volna, hogy szálljanak föl a vonatokra akkor már. Nőjél már gyorsabban, te! Város, te! How addressed. És a Brown Terminal. Mason Rest. Farmstead. Mondjuk ez is izé, hogy ide leraktam. Ja, itt most nincs is benne. Excellent. Sacramento has reached a new level. When a city grows, this has many effects. The need for goods increases, more types of goods are demanded, more industries can be constructed, and special buildings become available. A factory-t tudunk csinálni. Meat industry-t.
Another industry can now be constructed in Sacramento. Beer would be good because grain is needed as raw material for it. Besides, San Francisco also needs beer and there already exists a rail line. So open the construction menu, now place the new industry in Sacramento inside the inner city area. Very good. Now leave the construction menu again and select the new industry. Here you will see some info about your new Látjuk, hogy mi industry. kell, és mit The csinálnak rotating gear belőle. shows that the production is running. But if raw materials are missing, this can be the same city or any other city that can be reached by rail. So you can assume that your rail line to San Francisco will be used to If one day the production of your industry is no longer adequate, you can enlarge it by increasing the level. Amúgy ilyen, This ilyen will also make your industry Railway yield more Tycoon, profit. vagy Railroad You'll Tycoon probably earn the most from továbbfejlesztett transport of goods. verzió. Ugye ez jut kb. Now eszembe select erről a the rural játékról, business, because I'd amit like to egyébként show you that imádtam. you can also buy this business. Meg tudunk vásárolni bizniszeket. Az mondjuk korrekt. You can acquire any rural or city business as long as it is not De owned by one durva. of your competitors. This starts an auction in which all competitors can participate, and the highest bidder gets the business. Start an auction now. Very good. Now try to acquire this rural business. Excellent. One last thing. Open the flow of goods display. The origin of travelers, mail, and goods is displayed here, as well as where they are transported to. This is very useful if you're looking for a specific farm, for example, or want to... Down here, you will see Itt meg explanations tudjuk about the nézni, flow of hogy, goods. Now select hogy different goods merre and move vannak a your jó focus to cuccok. rural businesses and cities to see different information and the flow of goods. When you're ready, you can then exit this tutorial at any time. Sör nem is kell sehova, bazd meg, hát ez... Oké. Pedig azt hittem, hogy sört azért csinálok, hogy hogy tudjak szállítgatni. Jó, hogyan tudunk vonatokat váltani? Ami szintén egy fontos dolog lesz. Hi! In this Hi. lesson, I want to explain how passengers, mail, and freight can change trains. This is useful because it means you need fewer rail lines and you can easily distribute goods from central stations to all directions. Now select Sacramento, and there, passengers and mail. Here you can see the Igen. destinations passengers and mail have from Sacramento. Right now, that's just San Francisco, because it only mentions... Indeed, passengers and mail may change trains in cities and at rural stations with hotels if there is no short... Now, build a station in Reading and connect the city to your station at the clearing. Feel free to use new tracks there. Then, create a new rail line that runs from the clearing to Reading. As soon as lumber arrives in Reading, we will continue. Jó, tehát Readingbe kell építenünk. Csihút. Hoppá. És akkor mindezt úgy kell megoldani. Ja, mindezt így kell megoldani. Oké, értem. Egyet ide. Egyet ide. És supply tower pedig rakunk ide valahol középre. Oké. Új rail line. Reading-től clearingbe. Freight az oké.
És akkor elvileg ez így már működőképes is lesz. Rögtön azon nyomban, és már is megy az első csihú. Mondjuk amúgy lehet, hogy ezt elpaszarintottam. Olyan szempontból, hogy nem választottam ki ezért. Így. Mielőtt itt elfelejtődik a sztori. Clearing. Clearing, reading. Jó, már megy is a csihú. Főleg úgy, hogy nem visz egy darab izét se. Ezt valószínűleg itt sikerült elnyomnom túl korán. Ja persze, hát readingbe megyünk, vagy reading, vagy... Hogy kell amúgy ezt mondani? Reading. Azt se tudja. Jó, tehát innen visszük a csihóval a fákat, meg a fakkot. És akkor mindjárt beér ide a fa. Mondjuk egyébként rohadt sok fa van, tehát nem is értem, hogy miért kell ennyi ide, de oké. Én elhiszem, hogy kell, csak nem értem. De majd kiderül, mert a játék úgyis elmondja. Szelektáljuk a szint. Outstanding! Now, so that the passengers and mail can change trains at the clearing, you need a hotel at the station. But you haven't researched it yet. Therefore, open the research diagram and unlock the hotel. Very good. Now select the station at the clearing and expand it with the hotel. Aha! Exactly. Okay, Now passengers and építettünk egy mail can hotelt. change at the station. Open the overview Passengers and Mail in Sacramento again, and you'll notice that passengers and mail can now get to Reading via the station with the hotel. Maybe it will take a while for the new route to be registered, then we'll just wait. Hotels, by the way, are only required at rural stations, because in cities, passengers and mail can always change trains. Freight can... Now let's try it out. For this, unlock the warehouse within the research diagram and expand the station at the clearing with the warehouse. Úgyhogy itt azért kell fejleszteni rendesen. Itt a hotel, jó. És akkor a Unlike the warehouse-t hotel, is the építünk. warehouse needs to be adjusted to the goods that are to be transferred here. Therefore, select the constructed warehouse and instruct it to take in the goods, meat, beer, and cloth. You don't have to specify a quantity. Mit? Cloth. Very good. Okay. The goods selected by you can Tehát now itt ezt change be the kell rail állítani. line at the warehouse. Note,
The goods in the warehouse do not belong to you because the warehouse only serves as a stopover for changing trains. All goods already have as with travelers and mail, freight is only shipped by a business if the destination can be reached by rail. For example, now feel free to look at how the goods transfer at the clearing. You may also need to increase the number of trains to transport all the new goods. Aha, jó. Oké. Akkor ez is megvan. Banking. Lássuk, hogy hogyan tudunk bankolni. Szintén egy érdekes sztori. Greetings. Now we'll move on to banks and personnel. Loans, stock trading, buying up És akkor competitors, most tanuljuk meg, personnel hogy hogyan management and tudunk sabotage. We'll start right away lónt once you've felvenni. opened the company dialog. Úgyhogy lássuk a medvét. Azt mondja, hogy company. Here you can see some data about your company on the left, and on the right side the current Csodás company Csandi, value ez vagyok and én. how it's calculated. The results of the last 4 quarters are displayed here. The last quarter is on the left. A legutolsó 4. Here you can see which Quarter. companies are currently competing in the transportation business and how much these companies are worth. Each company, including yours, is a public stock company that received its initial funds from shareholders. There, once you have acquired all the shares of a competitor, you can merge with them and the competitor disappears. But be careful. Aha, föl tudjuk Competitor gains vásárolni. value faster than you, they will also try to buy up the shares of your company and kick you out of the race. Buy some competitors' shares now. Buy some. Jó, mennyi pénzünk van? 500 rugó. There is quite a bit more information about mergers, but you can take a look at that at your leisure by opening the tips and tricks section. Here you will find more information about each topic. If you open the tips from a dialogue, you jump directly to the right place. Here you can buy shares of different markets and issue company bonds to take out a loan. The higher your company value, the higher the bond's value. Now buy some stock and issue a bond. Mit tudom én? In the last section, you can see all Yeah. kinds of statistics and company developments. Look around a bit Azt a and kurva. close the dialogue to continue. Vajú, kicsit megugrott, úgy érzem. Némileg. Now let's take a look at the personnel. Open the corresponding dialogue. In this dialogue, you can change basic settings for the 4 different personnel areas of your company. Aha. The first area is for the engineer. Oké. Your trains are on the move 24 hours a day. With a daily work time of 8 Jó, hát hours, 118%-on megyünk, úgyhogy ez teljesen If jó. you increase the work time, for example, you will need fewer engineers, but the quality of the work will decrease. Jó. How many of the available positions can actually be filled depends on how much you 100%, ugye invest in tele your vagyunk employees. izéval. Nagyon jó. How well each individual works and how many positions are filled ultimately determines the efficiency of an area. Efficient engineer. Now take a look at the 3 other personnel areas. They all work similarly, but each has different effects. One special feature is your security personnel. Not only do they affect mail and freight revenues, but they can also prevent sabotage when effectively Security, used. hogy ne ellopják el a cuccainkat. Jó, oké. As always, you can find more information about personnel in the tips and tricks dialogue. Jó, But now, tudjuk. let's turn to the last area, the saboteurs. You can invest money into searching for saboteurs to damage your competitor's business. The more money you mekkora. invest, the faster you'll find more experienced saboteurs. Start the search for a saboteur now. Go ahead and invest the highest amount. Normally, you would have to wait for a while now, but I'll take the liberty to speed up the search. As soon as you have found a saboteur,
You can use them. Now close the dialogue and select something that belongs to your competitor north of Reading. For example, a station. Then order the sabotage. All I see with you are breakdowns. It's going to be an uneven battle. Akkor hogy tudom megrendelni a szabotást? Select the city. Jó. De hogy tudom megrendelni a szabotást? Ez most tök jó meg minden, csak... Ja, hogy így? Aha, oké. That's how it's done. Oké. Whether you want to Tehát sabotage nem a your várost competitor or kellene, not, of hanem course, az is meg a your decision. station-t. It's not important. That also brings this lesson to an end. One more thing. As long as your business is small, you don't necessarily need to worry about your staff. At some point, however, you'll have 50 or more employees in one area, and you'll incur significant costs. By then, you should optimize your staff. Jó, hát akkor elvileg elvégeztük a tutoriált, ja? Jó. Akkor nézzük meg a New Game. És hát szokás szerint a Sandbox módot fogom. Európa. Hol map? Budapest. Szerintem rákeresünk, mert elvileg, hogyha mindig igaz, akkor Pécs is benne van. Ha minden igaz. Mindenképpen őt szeretnénk izénak, home mapnek. Ott is van, Pécs. Nagyon jó. És 1830, akkor még közelében nem volt Magyarország szerintem a izénak. Engineer Pedro Sierra. Nagyszerű módon. Rolling Thunder, az jó lesz. Gangster. Legyünk gangsterek? El tudunk venni factory-kat. Jó. Social skills. Professzor. Állokomot, az mondjuk elég géze, viszont kevesebb a... nem vagyunk eléggé ezek. Tunnels and Bridge. Szerintem generálok leszünk amúgy. Hát Lady biztos, hogy nem. Jó, akkor maradunk a generálnél. Mert ez jónak tűnik. Most a nagyobb bridge meg ilyenek, azok nem érdekelnek. Úgyhogy lássuk, hogy mit tud a dolog. Most mondjuk az kérdéses egyébként, hogy a Sandbox... Here you can build to your heart's content. Unlimited cash, no duties, and no pesky competitors. Ja, hát most igen. Ezt majd lehet, hogy újra kell nézni egy kicsit. De lássuk, hogy mit tudunk ebből kihozni.
City of Page. Oké. És akkor legyen az, hogy Pécs és Budapest között fog megépülni az első. Csihuhu. És mindezt valahogy úgy kell majd, csak aznak nem így kéne, amúgy. Mert ezt már látom, hogy elbaszarintom. Hanem valamelyik középső izére rakni. Mert ugye fixen kelleni fog izé. És már is egyébként elizéltem. Elbaszarintottam. Mert csináltam a rohadt nagy alagutat. Jó, hát mindegy. Igazából ezért a tanulópénznek teljesen jó lesz egyébként. Ez a dolog. Majd meglátjuk, hogy mit hozunk ki belőle. Oké. Jó. Supply Tower mindenképp fog kelleni. És Maintenance Post pedig... ja, valahova ide fog kerülni. Oké. Oké. És akkor, hát igazából most annyi a nagy cél, hogy... lássuk, 29, 28, jó, ez az Adler lesz, oké. De lehet, hogy azt fogjuk egyébként csinálni, hogy csinálunk egy freightet. Oké. Egy freight, egy express. Az érdekes, hogy most miért csak Budapestet rakja be. Ezt már elcseszerintettem ezek szerint? Aha, jó, oké. Tehát akkor... Restart. Ez gyors volt. De sikerült úgy megépítenem a vonatállomást, hogy egy-két dolog hiányzott belőle. De így legalább el tudom kezdeni úgy, ahogy Here kell. you can build to your heart's content. Unlimited cash, no duties, and no pesky competitors. Jó. Tehát train station kéne. Valami nagyon nagy fajta. Oké. Pécs megvan. És Budapest is meg kéne, hogy legyen. Nagyszerű módon. Oké. Oké. Jó. És akkor
Ezt így. Ezt így. Jó, és akkor megpróbálunk úgy ügyeskedni vele, hogy ne legyenek sehol. Hoppá. Ne legyenek sehol se alagutak, sem pedig hidak. Jó. Oké. Build. Nagyszerű, és rakunk mellé még egyet. Csak nem oda kéne. Rohadtul. Meg nem ide kéne mondjuk rohadtul, de oké. Ott mégis lett egy rohadt alagút. Ezt nem hiszem el amúgy. Jó, és akkor légy a planninget rak le. Úgy. Nagyon jó. Akkor elvileg így el fog férni egymás mellett. Bár ezt nem teljesen értem egyébként, hogy az előbb megcsináltam és jó volt, akkor most miért váltott át, de oké, ám legyen. Oké, supply tower az mindenképpen fog kelleni valahova, ide. Jó, és akkor föl, le, nagyszerű módon. Oké. És akkor Pécs és Budapest. Nagyon-nagyon jó. Lokomotívot kiválasztjuk. Right. Oké. Pécs és Budapest között egy ilyen és egy ilyen. Egy expressből 2 express not unlocked yet. Oké. És akkor nézzünk a research-et is. Hogy mi az, ami personal office van, warehouse az kelleni fog. Hoppá. Oké. Oké. Még dining cart, azt mindenképp, ezeket mindenképpen kiízeljük. Ja, mondjuk fejleszteni nem is nagyon kell, mert ugye maxolva vagyunk, úgyhogy igazából mindent ki tudok venni belőle. Most, hogy így belegondolok. Ebben most tényleg csak az egy lesz, problematika lesz, hogy valószínűleg így azért eléggé uncsivel válik a játék, hogy ennyire ki van minden fejlesztve. De oké. Tehát akkor elvileg most így az első vonatocskáink megindulnak. Pécs és Budapest között.
Rohadt jó. Az a izé, hogy csak így tudom forgatni a kamerát. Nem tudom ennél jobban sehova elrakni. Mert az még tök jó lenne. Amúgy. Jó. De az a lényeg, hogy Pécs innentől kezdve elkezdett élni és működni. Viszont ez egyébként teljesen becsülendő, hogy benne van olyan szinten a dolog, hogy Pécsen itt a sörgyár. Ami egy teljesen valósnak mondható sztori. Grain fog kelleni hozzá. Úgyhogy nézzük is meg. Aha, itt is van a grainünk. Halászterminál. De amúgy ez nagyon baró, hogy ennyire meg van csinálva. Ezt nagyon adom egyébként. Ezt nagyon-nagyon adom. Oké. És akkor ehhez meg csak frényt kell. Pozitívet vekt, mint 25%, melkár, dininkár. Jó. És akkor így a sört tudjuk szépen termelni majd. Ez már fixnek mondható. És lássuk, hogy növekszik-e a városunk. Egyelőre nem. Persze mondjuk ahhoz, hogy növekedjen, ahhoz valószínűleg oda is kéne, hogy érjen a... És ezért... Söröcske. Arra leszek kíváncsi egyébként, hogy Horák Ranch, ilyen Novák Farm, tök jó meg van csinálva amúgy ez a része, hogy ennyire lehet izélni. Szóval arra vagyok kíváncsi, hogy lesz-e benne esetleg map editor. Mert az viszont akkor egy rohadt nagy műsor lesz, hogy fogjuk. És Magyarországot például megcsinálni. És meg mennyire durva cucc, hogy fullba Magyarország, úgyhogy erre majd azért ránézek. Mert akkor valószínűleg az lesz majd az igazán nagy sztori. Egy University-t azért csak ide pakolnék. Ja, csak 90 000 citizen, meg 95 000 kell hozzá. Oké.
Bír az megy, nagyon megy, oké, oké. Ugye az a izé benne, hogy ilyenkor nincsenek ellenfelek, meg ilyenek. És igazából csak kíváncsi vagyok arra, hogy hogyan s miként működik a sztori. Meg az, hogy például Budapesten mi van, amit lehet. Érdekes, hogy ide azért sokkal több mindent lehet lepakolni. Szóval többet már nem is enged. Érdekes. Klóc, mi kell hozzá? Cérna. És cérnát amúgy hol csinálunk? A virág breedingen. Majd erre is ránézünk. Renémelni is lehet ugye a stationöket. Nem, de ez fura nekem egyébként, hogy... Ja, hogy itt tudom. Aha. Az depót viszont ide kéne építenünk. Egyszer. Tehát kettőt lehet építeni ezekből a különböző depókból. Most ezek csak az ilyen gyenge próbálkozások egyébként. És például, hogyha azt mondom, hogy city buildinget, az a baj, hogy city buildingből meg ilyen kevés van csak. Ja. Jó, hát igazából most Pécs és Budapest között megy a csihú. Össze-vissza. Megy a halászterminálra a vonatocska. Viszont azon filózok, hogy akkor ugyanúgy a kis train station-t azt megépítjük ide. És innen pedig Budapestre bőven elég lesz egyetlen egy darab. Azért, mert akkor mehet oda-vissza. Jó, jó. Oké. Budapest és a virág shop. Vagy stop, vagy mi az éretek az. Jó, freight. Freight. Oké, oké. Mivel ugye itt csak egy vonat fog menni, ezért ez elvileg így megoldható lesz. Így. Ja. Már megy is a virágstopphoz a csihuhu. Itt van Zágráb, Slavonski Brod, Zadar, Szarajevó. A románokat innen is kihagyták. Jó, ilyenekkel nem illik viccelődni. De amúgy egészen szépen el lehet menni. És
Egészen nagy a map. Ezt így meg kell, hogy jegyezzük. Mondjuk, igen, itt azért látszik, hogy például Anglia azért jóval jobban meg van pumpálva itt. Igazából nekem majd az lesz az egyik ilyen célkitűzés, hogy itt Magyarországot is egy kicsit összerakjam jobban. Mert ugye az, hogy ugye a magyar városok közül itt van Szombathely, Pécs meg Budapest, az egy kicsit kevéskedhet. De azért jó lenne Debrecent fölrajzolni. Meg mondjuk a Duna mellé a Tiszát. Sem biztos, hogy ártana. Meg STB, úgyhogy itt azért lehet majd még működgetni. De aztán persze majd csak kiderül. Ajjajjajjajjaj. Már rögtön small breakdown van, ami... Oké. Nem ezt nem értem, hogy... Most az oké, hogy elértük itt a maximum izét. De... Ha megcseszhetem, hogyha nem tudok nagyobb izét építeni. Tehát ez most így egy kicsit fura számomra. Import-export nagyon megy. Szemmel láthatóan a warehouse meg kelleni fog. Erőteljesen. Ahhoz, hogy minden működjön. Warehouse Post Office. Ugye ez a kettő az, ami itt van Budapesten, és ez működőképesnek is néz ki így. Ez fura egy kicsit egyébként, hogy csak kettőt lehet építeni. Legalábbis számomra. Kicsit furá. Furácska. Hát igazából itt azért látszik az, hogy Budapestet lehet leginkább majd húzni fölfelé. Egy kicsit azért el van. Vagy hát érdekesen van összerakva maga a térkép. Hát itt... Nem nekem még mindig az a izé... Fura egy kicsit, hogy... de azt hogy tudom megszüntetni vajon? City list. Mondjuk ez is egy jó pofa dolog, hogy mutatja a városoknak a termelését. És az egy kicsit fura, hogy mindenhol sör meg izé vagy. Pedig exportot mutat. Tehát csak sört, ruhát meg húst exportál mindenki? Ez mondjuk némileg azért fura.
Headquarters. Megveszünk mindent is. Csak azért, mert kíváncsi vagyok arra, hogy mi történik. Ha itt fölhúzunk mindent is. Lassan esteredik talán? Ez is mondjuk egy érdekes dolog lesz. Ha ténylegesen nekiáll itt esteledni. Jó kis halászterminál. Ja, mondjuk Pécsel is az a baj, hogy Budapest egy kicsit messze van így tőle. Bár hát mondjuk azért látszik, hogy ez egy ilyen elég nagy háromszög. Szombathely, Pécs és a többiek, úgyhogy ja. Ez így fura és érdekes kissé. Mondjuk igazából ez akkor lesz nagyon érdekes, hogyha jóval több vonal lesz, és hogy hogyan lehet őket úgy menedzselni, hogy ne legyenek fennakadások. Ez kifejezetten érdekes sztorinak tűnik így majd a későbbiekre nézve. Na srácok, viszont nem most kilépünk, mert ez tök jó meg minden, és kíváncsi vagyok arra, hogy van-e benne editor. De nem úgy néz ki, mintha lenne. Multiplayer. Create a game. Join. Oké, de hogy tudok joinolni? Jó, hát oda beírom. Oké, de nekem a Create a Game az tetszene, meg minden, csak... ez is érdekes. Kampányok közül mi van? Central Europe, jó, az akkor nem. Custom Game. Jó. Jó. Aha, és akkor itt lehet beállítani azt, hogy hány legyen, milyen erősségű. Aha. Oké, de akkor a City Foundingot miért nem tudom beállítani? Ja, aha, oké, most már értem.
Jó, oké. Mindegy, megnéztük. Hát sajnos az a része, amit én szerettem volna, az nem nagyon. Alpine Region. Hát ja, igen, csak az a része pont nem működőképes, amit én szerettem volna. Pedig tök jó lett volna, hogyha van, de hát gondolom majd lehet hozzá letölteni mapokat, remélhetőleg, mert azt azért szívesen megnéztem volna. Na jól van, srácok, ennyi lett volna. Annyira sokat azért nem izéltünk vele. Nem néz ki rossznak a játék, csak nekem a map szerkesztő nagyon hiányzik belőle, mert tök jó lett volna egy magyar mapon nyomni. Nem tudom, hogy fogok-e vele még játszani, majd meglátjuk. Ja, kicsit olyan Railroad Tycoon-os beütése van a dolognak, mintha az lenne kicsit felhúzva. Csak pont abból kiindulva ugye hiányzik nekem az, hogy lehessen építgetni, mert emlékszem, hogy mit tudom én 10 évvel ezelőtt mennyire élveztem azt, hogy egy teljes Magyarország mapot megcsináltam. És utána avval játszottam, és az valami rohadt nagy élmény volt, hogy építgettem Magyarországot a saját módomon. Úgyhogy igazából ennyi ez a része. Nem néz ki rossznak a játék, kicsit még fura nekem a kezelése. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Gondolom jönnek majd hozzá patchek, meg lehet vele szórakozni. Kíváncsi leszek, hogy mit hoznak ki belőle. Hát azt, hogy játszok-e vele majd még, az egy jó kérdés. Fura volt ez a tutoriál, hogy ott elakadtam, és nem tudtam tovább lépni, bármit csináltam. Ez nagyon fura volt. Lehet, hogy én voltam balfasz egyébként, és nem vettem észre valamit, de nem tudom. Ennyi lett volna mára. Mára ezt találtam ki. Igyekszem megcsinálni, illetve helyrehozni a No Man's Sky-t, olyan szempontból, hogy megpróbálom majd átimportálni a cuccaimat a PSS akkuntról a sajátomra, és Gerivel beszéltem, lehet, hogy ő is csatlakozni fog hozzám, ha sikerül szerezni a Game Pass-t, úgyhogy No Man's Sky-ozás az várható, meg én is rajta vagyok, és szeretnék nekiállni majd ott is építkezni, szórakozni, vásárolgatni, stb. Meglátjuk, hogy hogyan és mennyire fog sikerülni. Természetesen City Skylines-ozni is akarok továbbra is, mert ott is már megvan az, hogy mi lesz a következő, ugye halászfalu építés, meg az egyetem felhúzása, meg stb. Úgyhogy program az van bőven.